Köszöntöm Önöket, ez a Kanizsa Televízió csütörtöki híradója. Először nézzük meg a legfontosabbakat röviden. Erősítés. Kanizsán is tesznek határvadászok. Megmaradásunk. Kopjafát állítanának a csónakázótóhoz. Végetaps. Édes teherrel zárult a nyári színház. Határvadászok Nagykanizsán. Pap Károly országos rendőrfőkapitány bejelentette, Nagykanizsán is új bevetési osztályt állítanak fel. A határszakaszok megerősítésére országosan 3000 rendőrrel bővítik a határvadászok létszámát. Jelentkezni szeptembertől lehet. Akiket felvesznek, azok a 2 hónapos alapképzés során is kapnak illetményt, majd a sikeres vizsga után 1 év próbaidőre a hivatásos állományba kerülnek. További 4 hónapos képzés után pedig őr- és járőrszakképesítést szerezhetnek. A határvadászoknak Nagykanizsán új körletet alakítanak ki. Dél-Zalai foglalkoztatási együttműködés. A Nagykanizsa és térsége önkormányzati társulás egy pályázat benyújtásáról döntött, amely a gazdaság és a foglalkoztatás fejlesztését, a partneri kapcsolatok kialakítását támogatja. A projektben részt vesz a megyei kormányhivatal, valamint a Nagykanizsa és környéke foglalkoztatási, szociális és közművelődési non-profit Kft. Is. Amennyiben nyer a pályázat, felmérik a nagykanizsai és a letényei járás munkaerőpiaci helyzetét. Erre alapozva pedig lehetőség nyílhat a helyi cégek, vállalkozások támogatására. A program 2017-ben indulhat, időtartama 42 hónap, összköltsége pedig meghaladja a 300 millió forintot. A pályázat benyújtását a társulás egyhangulag támogatta. Fafaragókat és lelki tartalmat keres a Túri Vitézlő Oskola a legközelebbi szeptember 3-ai összejövetelén. A népi visszaemlékezés sorozat őszi állomása ezúttal rendhagyó lesz, hiszen a Baranta Barlang lakói nemes célt tűztek maguk elé, amelynek megvalósításán már dolgoznak. A kezdeményezésnek már most vannak támogatói, de az összejövetelre minden érdeklődőt segíteni akarót várnak. Elhatároztuk azt, hogy a Gyimes Bükkön található 11 kopjafát, mely a Megmaradásunk oszlopai nevet viseli, mindegyikhez tartozik egy idézet, ami az Isten, haza, család, stb. Alapvető értékekhez köthető, hogy ugyanezt a 11 kopjafát nekünk is telepítenünk kellene itt Nagykanizsán, és feltett szándékunk, hogy ez a csónakázótónak a kilátó felüli oldalán lehetne ezt. Erre gyűjtjük, keressük a fafaragókat, akik vállalnak egy-egy ilyen kopjafát, egyet mi itt a mi legényeinkkel faragnánk meg itt a barlangban. Ami még különlegessége talán ennek a dolognak, hogy semmiféle jövedelemszerző szándék vagy pénzezés nem kellene, hogy társuljon ehhez, pont a lelki tartalmakat keressük, így például a fa anyagot, ami tölgy és nem kevés pénz lenne, azt is a Paferi Kft. Ingyen felajánlotta nekünk. Minden vélemény számít. A Kanizsai Kulturális Központ munkatársai felmérést végeznek a helyi kulturális szokásokról annak érdekében, hogy a jövőbeli programok még inkább kielégítsék a helyiek érdeklődését. A www.kanizsaikultura.hu oldalon található rövid kérdőív a zenei, színházi és ismeretterjesztő programokra tér ki, de az intézmény munkatársai arra is kíváncsiak, milyen forrásból értesülnek a helyiek a rendezvényekről. A Kanizsai Kulturális Központ célja, hogy a felméréssel még hatékonyabban tudjon reagálni a látogatók igényeire. Édes teher, avagy hogyan adtam férjhez a feleségemet? Heltai Jenő egy kevésbé ismert darabjával ért véget a nyári színházi sorozat. A különös válás történetét a budapesti Éles Szín társulata mutatta be. Én jobban ragaszkodom a válásról, mint valaha. A számból vettek, hogy a bámulat sem egyetértünk. Először, mióta férjén feleség vagyunk. Kékesiék válni készülnek, a feleség azonban addig nem írja alá a papírokat, amíg a férje nem gondoskodik új vőlegényről. A két főhőst Nyertes Zsuzsa és Mesterházi Gyula alakította. A társulat tagjai régóta ismerik egymást, nem csak munkakapcsolat van köztük, hanem barátság is. A Nyertes Zsuzsival kezdtem úgy, hogy ő oda került a Vidám színpadra, és van, aki forró szereti, be ő játszott a Marilyn Monroe-t, és abban én voltam a karmester. És gyakorlatilag több mint 20 éve együtt játszunk. Úgyhogy most én őt megkaptam, én vagyok a mamája, és ebben is énekelünk, táncolunk, sőt, hát miután én nagyon régen steppelek, úgyhogy steppelek is benne. Az előadást zongora kísérettel mutatták be, a darabhoz Zsolnai Péter írt zenéket és dalszövegeket Heltai Jenő stílusához hűen.
A 145 évvel ezelőtt született író szellemes történetei a színészek és a közönség körében egyaránt népszerűek. Mi például a Néma Leventét 12 éve ezelőtt mutattuk be, és ma is repertoáron van. 120 előadás körül játszottunk abból a produkciónkból. Másrészt pedig én nagyon remélem, hogy Heltait majd többen újra felfedezik. Az éles szín bemutatója zárta a Kanizsai Nyári Színházat. A nézők három előadást láthattak az elmúlt hetekben. A színházterem nem maradt sokáig üres, hiszen hamarosan érkeznek az új évad produkciói. Kids Cross első alkalommal hirdetett nyári tábort gyerekeknek a Fitpoint mozgásközpont. A hétfele már eltelt, a résztvevők azonban ugyanolyan lendülettel és szorgalommal edzenek, mint a tábor elején. Fekvő támasz, sprint, felülés. Egy nap sem telik el edzés nélkül a Fitpoint nyári táborában. Két éve tornázok itt, és nagyon megtetszett ez a torna, és gondoltam, hogy akkor táborba is eljövök. Többféle program, kirándulás gondoskodik arról, hogy változatosan teljen a hét. Kedden például az Alaszabari kalandparkban jártak a gyerekek. Voltunk hófánkon, voltunk kötélmászás, falmászás. A rendszeres sportolás sok táborozó életében a mindennapok része. Szívesen mozognak és tudatosan edzenek. Úgy gondolom, hogy ez az iskolai előtti edzés most rám fért. Mert hogy sportolsz valamit amúgy? Igen, hát sok mindent. Focizok, judozok, néptáncolok. A Kids Cross tábor az edzők régi álma volt. Amikor a vendégek részéről is felmerült az igény, nem volt többé kérdés a tábor megszervezése. Régóta gondolkodunk azon, hogy kellene olyan edzésformát tartanunk, ami a gyerekeket érinti, de ugye nem torna, nem akrobatika, mert nem értünk hozzá, hanem igazából olyan edzésforma, ahol robbanékonyságot tudunk fejleszteni, ahol a mobilitásukkal tudunk foglalkozni, meg tudjuk őket tanítani helyesen mozogni, tudjuk őket erősíteni, mert ezek nagyon fontos dolgok. Pénteken még egy táborzáró edzés, aztán egy játékos vetélkedő vár a 11 résztvevőre, akik valószínűleg az új tanévbe is hasonló lendülettel vágnak bele. Lányok a palánk alatt. Négy nap alatt összesen 17 csapat lép pályára a 24. zalakarosi leány, kadett és tini kosárlabda tornán. A korosztályos mérkőzéseken a Vasas, a Győr, az MTK és a PVSK is képviselteti magát. Itt éppen a Győr és a torna horvát résztvevői küzdenek egymással. A szervezők és a résztvevő csapatok is azt vallják, hogy a torna lényege nem az elért eredmény, hanem a játék és a felkészülés. Ennek ellenére kemény mérkőzéseket lehet látni már a gyermekkorosztályban is. Természetesen, mondjuk a játékról van szó, azért jobb nyerni, mint veszíteni, de természetesen még nem ez a végcél. Ugye szeptember közepe, vége fele kezdődik a bajnokság. Annak ez az egyik komoly lépcsője, hogy most per pillanat hol tartunk itt az iskola kezdés előtt. A csapatok több hetes edzőtáboron vannak túl, így a kanizsai kosaras lányok is. Kovács Magdolna edző szerint például a 12 éves gyermekkorosztály számára a játék a fontos. A több mint két évtizedes torna célja is az, hogy játék lehetőséget biztosítson a résztvevőknek. Én úgy gondolom, hogy az utánpótlás képzésben, nevelésben, főleg a gyerekeknek a tanítása, a sportág tanítása, képzése az a lényeg. A Fürdőváros tornacsarnoka még egy napig a szurkolástól lesz hangos. A 24. zalakaros kupa pénteken zárul. Most nézzük meg még egyszer főbb híreinket egy-egy mondatban. Erősítés. Kanizsán is tesznek határvadászok. Megmaradásunk. Kopjafát állítanának a csónakázó tóhoz. Végetaps. Édes teherrel zárult a nyári színház. A Kanizsa Televízió híradóját látták, köszönöm figyelmüket, tartsanak velünk holnap is, viszontlátásra!